Vannak játékok, amelyek nem a grafikájukkal hódítanak, hanem azzal, amit átélhetsz bennük. A 112 Operator pontosan ilyen. Valós időben kell vészhelyzeteket kezelned, miközben te irányítod a rendőrséget, a mentőket és a tűzoltókat. A szerdai szimulációk új sorozatában magyar városokban, valós térképeken, valódi kihívásokkal mutatom be a játékot. Az első részben az alapjáték élményére koncentrálok, utána pedig részről részre egy-egy DLC-t is beemelek. Ez nem csak egy döntéssorozat. Ez a játék megmutatja, milyen érzés parancsot osztani akkor, amikor minden másodperc és minden élet számít. Ez a 112 Operator. Kezdődjék hát a nyári szünet előtti utolsó Tycoon sorozat. Kezdjünk akkor egy új játékot, hogyha kampánymódban játszol, akkor előre meghatározott városokban tudod próbára tenni a tudásodat. Itt is azért bőven van választék, de most arra gondoltam, hogy mivel Budapest térképen szeretnék játszani, ezért akkor a free game-et fogom választani. Rögtön már itt is van nekem a Budapest, ezt ki tudjuk választani, és tudunk dönteni, hogy milyen fokozaton szeretnénk játszani. Lehetséges az, hogy egy kerülettel kezdünk, és könnyebb esetek lesznek, és lehetséges az is, hogy több kerülettel kezdünk, és mondjuk egy kicsit keményebb helyzetek lesznek. Szerintem én most ezt a middle-t választom, lássuk is akkor a térképet, itt ki tudjuk választani, hogy hol szeretnénk kezdeni. Én a 11. kerületben lakok, úgyhogy most nagyon lokálpatrióta leszek. Gyakorlatilag egyébként a 41 évemből 36-ot vagy a 11. vagy a 22. kerületben éltem le, úgyhogy én most a 11-et fogom választani. 9 darab karrierpontunk van, ezeket lehet elkölteni. Legyen mondjuk még a 22. kerületnek egy pici része, legyen Budafok, és hát Chapel City akkor már nem maradjon ki a történetből, amúgy is van pár ivócimborám, akik csepeliek, úgyhogy nehogy az legyen, hogy kimaradnak a jóból. Kelenföld, és akkor még Nagytétény is bele fog férni ebbe a dologba. 10 karrierpontot már felhasználtuk, maradt 2, szerintem így első körben elég lesz ennyi. Itt lehet beállítani azt, hogy milyen gyakorisággal jelentkezzenek a különböző esetek. A május az azért barátságos, mert akkor a téllel nem kell számolni. Kezdjük is a játékot. Maradjunk szerintem a normál fokozatnál, ez is elég lesz most nekünk. Azért is jó ez a játék, mert egyébként tanít is, miközben megjelenik a betöltő képernyő, aközben különböző vészhelyzetekre is adhat akár megoldásokat. Például itt mondjuk konkrétan látjuk, hogy hogyan kell rendesen elsősegélyt nyújtani. Nem mondom, hogy megpróbálkoznék vele, anélkül, hogy ezt tanultam volna, de azért ez nem egy haszontalan dolog, hogy ilyenekre is tanít a játék, tehát van egy ilyen oktató jellege is. Kezdjük is akkor ezt a pályát, és itt látható már rögtön az elején, hogy mennyiféle rendőrautónk, mentőautónk, illetve tűzoltóautónk van. Ezeket majd lehet fokozatosan fölfejleszteni, illetve ezeket tudjuk majd kiküldeni. Itt is az első incidens, rögtön Csepelen. Kigyulladt a Diós utca 54-nél a szemét, és akkor rögtön kéne keresni egy olyan valakit, aki a közelben van, mondjuk ezt az illetőt, és akkor ide el tudjuk gyorsan küldeni, hogy oltsa el az égő szemetet. Közben már itt vannak a rossz fiúk is, ezt a járókocsit gyorsan ide kiküldjük. Ez egy őrült vezető, mindjárt meg is fogja
fogni. Pont megszívtad, mert itt jön fölfele az egérúton, meg is van, igazoltatják, itt pedig valaki beszorult a felvonóba, akkor tűzoltó autót kéne küldeni, ez már a Gellért hegynek a szélén található, ide szintén kell nekünk egy rendőrautót küldeni, és ráadásul ezek föl is vannak fegyverkezve, most kiküldik, és meg fogják bilincselni. Béres Alexander gyanúsítottat, aki késsel fenyegetőzik. Új hívás, haló. Van bent túl, what's your emergency? Valahol beszorultak. Mi történt? Illetve hát hol vagy egyáltalán. Egyébként vannak kamuhívások is. Valahol egy nagy park közelében a városban. Mi történt? Akkor ezek gyerekek lesznek, hogyha... Bogarakat üldöztek. Azt hiszem, hogy talán Katica bogárakat. Jó van, maradjál távol. Nehogy valami probléma legyen, maradjál távol a fáktól. Közben ez visszamegy. Igen. Hát igazából igen, hogyha vihar van, akkor kapcsolt ki. De ez nem biztos, hogy jó ötlet volt. Ez nem biztos, hogy jó ötlet volt. Hát ezeket meg kellett volna keresni. Na jó. Akkor rögtön van, amit itt elrontottam. Jó, még egy vezető, akit kevéssé lehet úrvezetőnek nevezni, elkapjuk mindjárt a Budaörsi úton. Ez egy egyszerűbb történet lesz. Ez itt pont anyámék fölött van. Egyébként itt is probléma van. Hol van a közelben rendőrautó? Mondjuk itt. Ide viszont már mentőautót is kell kiküldeni. Ez mérgezés lesz. Melegszik a pite. Közben elkapják itt az úrvezetőt. Ő viszont meg azért nem tud itt mozogni, mert nem tudjuk ilyen időben a motort kiküldeni. Jó, mondjuk ez érthető is. Hát nem unatkozunk, itt valaki megsérült. Éles tárgy következtében. Itt családon belüli erőszak. Apukám. Itt pedig egy megrongálódott tűzcsap, de mondjuk ez a legkevesebb. És egy újabb hívás. Hello. What happened to your girlfriend? She's unconscious. It looks like she's taken her pills. All of them. Bevett valami tablettát, szüksége van a barátnőnek segítségre. Mik a tünetek? What are the symptoms? She's not responding. Huha. Ez kemény, mert nem válaszol. Van pulzusa? Does she have a pulse? She's breathing. But her breath is very shallow and fast. Jó, oké, akkor nem akkora nagy probléma, én azt mondom, hogy közepesen nagy probléma. Oké. Küldünk valakit. Mit tudsz csinálni előtte? Hát ne hányasd meg, tehát semmiképpen se, hanem valami olyasmi, ami próbáld meg olyan helyre tenni, ami stabil fekvő helyzetet biztosít. Oké, most akkor igen, akkor várjuk meg a mentőt, igen, de oké, kéne nekem egy cím. Hol a cím? Kemény, hogy nem mindenhová tudom kiküldeni a mentőket. Egyébként komoly logisztika is ez a játék, mert hogy itt azért tényleg ezen ügyeskedni kell. Ide pedig olyan
autó fog kelleni, aminek van létrája. Hát most tudja a bánat, hogy melyik az. Technical Track szerintem egyébként nem ez lesz. Lehet, hogy ezt ki se tudom küldeni. Na jó. Itt is lehet egyébként kiválasztani a dolgot. Bocsi. A Pol Unit az azt jelenti, hogy kell rendőrautó ide. És nektek is kell rendőrautó, mert akkor ide nem csak tűzoltók kellenek, hanem rendőrök is. Még jó, hogy nem több kerületet foglaltam be. Béla utca 46, mi történt? Itt kelleni fog egy mentőautó, és még egy hívás közben. Hát te mire ide érsz? 112, what's your 112, what's your emergency? De jó. Hullát találtak. Are you sure he's dead? Biztos benne, hogy meghalt? Új. Keresztül szúrták a mellkasát. What's the Hol exact van? address? Hol van? Jó, megnézzük. Vegyész utca 8, hát ez itt van a szomszédban. Just behind the building. Mert hogy ez is a feladat egyébként ebben a játékban, hogy meg kéne tudni, hogy hol van az adott holttest. Azt egy nyillal lelőtték, legalábbis I'll send the police az to investigate the crime. állításuk szerint. Vegyész utca 8, az valahol itt lesz. Igen. Te ide, jó? Egyszer. Aztán vannak kisebb dolgok is, mint például egy olyan, ahova csak tűzoltót kell küldeni. Menjél ide, és aztán majd a tűzcsapot is megszereled, az nem annyira fontos. Valaki leesett a létráról. Pista bácsinak ilyenkor jutott eszébe, hogy fölmenjen a padlásra, rossz ötlet volt. Ide pedig egyszerre lehet küldeni tűzoltót és mentőautót is. Fú, mire ez a mentőautó kiér. Az elég nagy probléma egyébként, hogy nem lehet használni most a motorokat, mert sok mindennel meg tudnánk birkózni úgy, de nem baj. És még itt is bőven van. Chapel City külső részén valakit meglőttek. Keményen a bűnváros ez a Budapest, és ez csak a normál fokozat. Sikerült megoldani, mehetsz tovább, megszerelni a tűzcsapot, ha már ott vagy a közelben. Shoplifting, boltilopás. Már mehet is oda a rendőrbácsi. Nagyon sokfajta eset van egyébként. Szóval aztán ez az a Tycoon játék, ahol egy pillanatra sem fogsz unatkozni. Az egészen biztos. Ide küldök egy rendőrautót Béla utca 46-ba, hogy lássuk, mi történt. Kimennek a squadok. Megoldották, csak késve, úgyhogy le is vont a reputációnkból, és itt van vége az első szakasznak. Itt lehet látni, hogy mi az, amit sikerült megoldanunk, és mi az, amit nem. Viszonylag kevesebb dolog van, amit nem, de például ezért a megrongálódott tűzcsapért ezért komolyabb levonást kaptunk, illetve ez sem igazán sikerült megoldani. Ezt a magatehetetlen barátnőt, aki gyógyszereket vett be, nem is beszélve a lőtsebről. Viszont szép bevételünk volt ebből, és 19 esetet sikerült megoldani, 5 börtönbe került, 4 kórházba, 1 az, aki meghalt, szerintem ez az volt, akit meglőttek nyillal, és
7 emberen segítettünk, 84,21%-os, az már nálunk 5-ösnek számít, bár én mindig mondom, hogy inkább a 90% legyen az 5-ös, úgyhogy akkor, hogyha szigorú vagyok, akkor egy erős 4-est adok magamnak. Az első nap teljesítményére. Lehet újabb egységeket is vásárolni. 98 millió forintunk van, ez eléggé jó, amiből nekem szerintem kevesebb volt, tűzoltóautóból elég volt, rendőrautóból és mentőautóból. Egy rendőrautót mindenképpen fölveszünk a repertoárba, és akkor ide fölveszünk rendőröket is. Ez mutatja azt, hogy mennyire jól lő, ez mutatja azt, hogy mennyire jól vezet, még ilyen emberek is vannak, mint Székely Ond, Szakács Laborc, nagyon-nagyon magyarra, nagyon-nagyon ős magyarra hangolták ezt, rendben, akkor Székely Ond és kutyája Miló tudja megkezdeni majd a munkát a következő este, illetve az is egy lehetőség, hogy adjunk hozzá kész járműveket, ahol már a teljes személyzet ott van. Egy mentőautót még mindenképpen vennék, teljes személyzettel, Kemenes Kálmán, Györfi Attila, illetve Georgina Schmidt. Úgy tűnik, egy külföldi is befigyelt itt, és talán még azért vehetünk egy tűzoltóautót is. Oké, szerintem így most meg vagyunk. Nézzük meg, milyen időjárásra számíthatunk. Változatlanul esni fog az eső. A májusi eső aranyat ér, csak nem itt. Ami azt jelenti, hogy a motorokat nem igazán fogjuk tudni használni, illetve kaptunk e-mailt is, amiket egyébként még el kellett volna olvasni. Például itt figyelmeztettek arra, hogy ez a gyilkos, ez majd támadni fog a nyíllal. Mindenből bevásároltunk, lehet, hogy azért még egy rendőrautót, mert általában arra van szükség a legtöbbször. És akkor fölvesszük Gyenest, illetve ki a legjobb itt? Ezt a Szakács Laborcot. Nagyon elvitték ezt ilyen ős magyar irányba, nem baj. Izgalmas. Rögtön a következő eset, ahova mentő és tűzoltó is kell. Gyulladt egy ház az Ugron Gábor utca 251-ben, a Sashegyen. És próbálok minél hatékonyabb lenni. Bandaháború, mert miért is ne? Gazdag-rét közelében. Bal egérgombbal kell kattintani, hogyha azt akarjuk, hogy tovább tudjunk menni a térképen. Itt van egy őrült vezető. Próbáljuk meg utolérni, de egyébként lehet akkor jobb lenne, hogyha erre felé mennél, és akkor majd itt keresztezzük neki az útját. De azt nem tudom, hogy miért erre akar menni, na mindegy. És elkezdett menni az erdőn keresztül. Oké, ott egy karambol történt, közben már a bandaháborút azt kezelik. Úgy tűnik, hogy nem is kell oda mentő, csak a rossz fiúkat kell. Lengyel Dorinát és Kővári Radomért. Radomér, még életemben nem hallottam ezt a nevet. Akik késsel vannak felszerelkezve. Elintézik a rendőrök. Újra kell tölteni a tankot, és egy újabb hívás. Haló, haló, miben segíthetek? Úgy tűnik, ma a hölgyeket érintik a problémák. Mi történt? Hol? Hol? De nem tudta megmondani, hogy hol. Még egyszer megkérdezzük. Borszőlő utca 2 74, de mondjuk ez rögtön azt jelenti, hogy rögtön akkor kéne ide rendőrautót is küldeni.
Do you know CPR? How do I do that? She's got something in her chest. Közben még egy bolti lopás is befigyelt, meg közben jól rá is közelítettem, jó, ezt itt megoldották, és akkor menjél szépen ide, akkor nem kell a nagy rendőrautót küldeni, de hát hogyha lőtt-sebb történt, akkor... You're going to interlock your hands at the center of her chest, sir. Then you're going to press straight down and release at a rate of about 100 to 120 Akkor most így What? közben első segélyt is nyújtunk, így telefonon, nem biztos, hogy ez a legjobb ötlet. He's done. Lehet, hogy most megöltük? Sir, what happened? Are you okay, sir? Going out on patrol. Lehet, hogy egy picit rossz tanácsot nyújtottunk neki, na majd mindjárt kiderül, hogy mi történt. De megoldódott. De megoldódott. 5 pontot kaptunk, vagy már nem élt a csaj, és el kellett vinni az ipsét. De nem úgy látom, hogy lenne benne valaki is. Jó, menjünk tovább. Rózsakert utca 270, túladagolás történt. Ide pedig egy olyan rendőrautó kéne, akik el tudják majd vinni a rossz fiúkat. Te itt nem biztos, hogy elegendő leszel. Hányan vannak ezek? 4-et letartóztattak, 2 szépen ide beszáll, és még 2 kéne. Akkor küldöm a nagy rendőrautót, illetve küldöm ezt, mert ez hamarabb van ott. Újabb eset, zsebtolvajok. Menjetek szépen oda. Ez majdnem itt van a kedvenc fürdőmnél, az egyik kedvenc fürdőm. Pest Erzsébeti fürdő, ez már a sós fürdő túl van. Csepel részén. Rádölt a fa az autóra. Haló, miben segíthetünk? Óha. Hol vagy? Aha. Fölmásztál a tetőre viharba, hát nagyon okos vagy, nagyon okos vagy. Miért vagy a tető, hülye gyerek? Ó, helyre akarta állítani az áramot. Ez tényleg, tehát azért bizonyos embereket... Can you repeat? Azért ki kéne tüntetni hülyeségért. Is there an antenna on that roof? Ó, nagyon jó. Hát akkor másszál le. Másszál le. Are there any tall buildings around? Akkor megpróbáljuk most megtudni, hogy hol van. Sir, you're safe then. The probability of you getting struck is almost 0. Igen? Ez azért érdekes. Én azért nem gondolnám, mert eléggé viharosnak tűnt a helyzet. Na mindegy, nem mindig tudjuk ezt megoldani. Van olyan, amikor nem pontosan tudjuk a helyszínt meghatározni, ilyenkor ki kell küldeni valakit, hogy derítse föl, hogy ugyanhol is lehet. És hát erre is leginkább rendőrautót szoktuk használni. Stregova köz 264. Ott megtaláltak valamit, de ott nem is kaptunk pontot, mert valószínűleg vagy már megoldódott a dolog, és ő oldotta meg, de legalább nem történt nagyobb tragédia. Valaki stroke-ot kapott, és megint valaki, aki maga tehetetlen. De már itt is az újabb eset. Hello, tudod, mitől működik ez a csatorna? Igen, tőled. A te kommented, lájkod, illetve feliratkozásod ugyanis segít benne, hogy hétről hétre egyre jobb tartalmakat tudjak készíteni. Szóval, ha tetszenek a videók és érdekelnek a városépítős, tycoon vagy stratégiai játékok, akkor nyugodtan dobj egy feliratkozást. Minden héten új tartalom, magyarul közérthetően, sztorikkal. Hétfőn városépítés, szerdán gazdasági szimulációk, pénteken stratégiák. Játszunk együtt okosan és szórakozva.
Írd meg kommentben, hogy te milyen játékokat látnál szívesen a csatornán. Andrew City Life, ahol a minőségi gameplayeket találod. Kicsit túl jól sikerült a parti a hittérítő utcában. Burzsujék buliztak. Halló, miben segíthetünk? Ki tűnt el? Eltűnt az apukája. Mikor tűnt Okay, el? how long have they been gone? 4 hours ago. It's not enough time to start looking for them. Hát az még valóban nem elég 4 óra, hogy keresni kezdjük. Hát azért azt ne várjuk meg, hogyha Alzheimeres. Jó, oké. Check the hospitals. Of course, sir. I know the procedures. It's not Mert ugye az is lehet, hogy kamuhívás, de nem gondolom, hogy kamuhívás lenne. Where did you last see them, man? in the garden. Klauzál Gábor utca 286, viszont nincsen kerítés, kapcsolódik az erdőhöz. Jó, derítsük föl. Küldök valakit, nyugika. Don't worry, ma'am. We'll find them. Thank you, sir. I'll be waiting for the És reméljük, hogy meg fogjuk találni. Reporting. Case resolved. Reporting. Patrolling. Itt próbáld megkeresni, illetve ezt is akkor kiküldeném. Most már egyébként jobban tudjuk menedzselni a dolgokat, hogy több rendőrautónk van. Megvesztegetési kísérlet történt a spanyol rétút 226-ban. Az érdekes egyébként, hogy vannak olyan utcák, amelyeknek még a nevét sem hallottam, de a többsége az egyébként valós. Itt vagyunk Chapel Cityben, menjenek előbb a rendőrök, aztán küldöm a mentőt is a utcai harcra. Itt mi a helyzet? Beviszik a sztrókos emberkét, 65 a reputációnk. Hoppá, na ez már egy komolyabb dolog. Elhagyott csomag. Szerintem, hát első körben rendőrök, na igen, egyébként ez a nagyon nagy baj egész Budapesttel, ugye itt a Dél-Budával ez a nagy probléma, hogy innét hiányzik egy Galvani híd. Innentől kezdve csak így lehet az egészet megkerülni, és ki tudja, hogy mikor lesz majd Galvani híd. Ugye azt is mondták, hogy ide kerülhetne a Savoya Park környékére, vagy akár ide, akkor Csepel északi részét kötné össze, és akkor a közlekedés szerelmesének annyit még, hogy egyébként ide terveznek majd egy körutat, és esetlegesen a 3-as villamos meghosszabbítását is, de hát addig tényleg ez a probléma, hogy csak ebből tudunk főzni, hogy ezt nagyon időigényes megkerülni. Jó, itt mi a helyzet? Itt az a helyzet, hogy Székely Józsit már le is tartóztatták, 4 rendőr ment rá 4 emberkére. Sebők Zsombor, Rácz Rezső, hamarosan pedig le is jár az időnk. Most már csak a fennálló ügyeket intézzük el. Még kell nekem rendőrautó, hogy be tudjuk gyűjteni a rossz fiúkat. Most ezek itt vannak megbilincselve, 2 elviszünk, aztán a maradék 2 még egy ilyen rabomobilba berakjuk. 1-2. Going back to base. Going back to base. És 1-2. On my way. És ez viszont 9 pontot jelentett ez a banda háború. 92,05%-os volt a teljesítményünk, ez már egyértelműen 5-ösnek számít. Gyakorlatilag mindent sikerült megoldani, amit nem sikerült, abból viszont nem lett tragédia, tehát ott nem kaptunk mínuszpontot, és így jött ki ez a teljesítmény, és itt látható, hogy kik azok, akik elő is léptek. Nézzünk még egy napot, 3 a magyar igazság, ahogyan a mondás is tartja. Kaptunk közben e-maileket, úgy tűnik, hogy még ezzel a nyilasgyilkossal majd meg kell küzdenünk. Itt probléma van a drogokkal, illetve a drogterjesztőkkel, valamint új
eszközök is rendelkezésünkre fognak állni a bűnözők elleni harcban, illetve a segítségnyújtásban. Kapjuk el a számszeríjas gyilkost, hogy több emberölés már ne legyen, illetve oldjuk meg az összes droggal kapcsolatos problémát. Itt, hogyha még 2 ilyen jellegű küldetést tudunk teljesíteni, akkor ez a cél pipa, itt pedig 3-at kell teljesíteni, ahhoz, hogy ezt pipálhassuk. Lehetne egyébként újabb kerületet is hozzáadni a városhoz, sőt, akár lehet errefele is terjeszkedni. Hát Érdet azt nem foglalnám be, de mondjuk a Diósd az jöhet. Itt lakik a diósdi fenevad. Budaörs nagyon nagy kerület lenne, Halásztelek nagyon messze van, egyelőre maradjunk meg, így ennél, és akkor újra generálja a térképet, és nézzük, hogy ebből az 52 millióból mi az, amit meg tudunk vásárolni. Akár egyébként lovat is lehetne venni, nem vagyok biztos benne, hogy az most nekem kéne. Ami viszont kéne, és biztos, hogy kéne, rögtön a teljes személyzettel egy olyan jármű, amely szállításra is alkalmas, mert azzal bizony probléma volt, hogy kevesebb embert tudtunk elszállítani. Ezt mindig meg kell figyelni, hogy az előző éjszaka mivel volt gond, és akkor ahhoz kell igazítani a következő játékszakaszban a járművek vásárlását. Kezdjük is akkor egy új fordulót. Most kezdek rájönni, hogy lehet, hogy kevés tűzoltóautóm van. Mindegy, majd ezt pótoljuk, viszont vásárolni mindig csak következő nap lehet. Egy agresszív ittas vezető. Lehet, hogy ide majd még mentőt is kell küldeni. Közben úgy tűnik, hogy a diósdi kocsmába és elszabadultak a dolgok. Próbáljuk meg akkor őt is begyűjteni. Egy emberről van szó, úgyhogy akkor ide még ez be fog férni. Egy agresszív itasvezető, illetve Bence Szabina, aki szintén ittas. Azt is elvisszük. Hát gyerekek, jobbak vagyunk, mint a Szuverenitásvédelmi Hivatal. Mindenkit is begyűjtünk, aki elfogadja a guruló dollárokat. #ironic. Ide is kiküldünk valakit, és közben pedig egy új hívás, miben segíthetünk. Mi történt? Balesetet szeretne bejelenteni. Az nagyon jó. És ráadásul a térkép szélén van. Szükséged van valamire? Ezt nem teljesen értem. Thanks for nothing, oké. Itt valami lezuhant. Akkor nem derült ki, hogy mi történt. Gyanítom, hogy itt majd levonást fogunk kapni. Nagyon könnyű egyébként félre kattintani, és gyorsan is kell kattintani. Kigyulladt a szemét, oké. Ez gyorsabban fog ideérni. Nagyok a távolságok, gyerekek, nagyok a távolságok. Ez probléma. És ráadásul mire Chapel City-re átérünk, az szintén probléma. Valahogyan úgy kéne ezt akkor megcsinálni, hogy te ide bemész középre. Jó, ezt viszont megoldottuk, remekül. Nem volt egy nagy dolog. És akkor jobban tudlak majd kiküldeni. De elvileg Chapelen kórház is van.
Parkolási probléma. Akkor oda viszont tűzoltóautó fog kelleni, szerintem, hogy elszállítsa a parkolóautót, illetve lopóautóval szokták az ilyeneket. Egy maga tehetetlen emberke. Itt kaptunk 3 mínuszt reputációra. Sajnos. Itt még jó lenne, hogyha ide kiérnétek. Szerintem az lesz, hogy 2 mentőt hagyni fogok Chapel City-ben, és akkor a többi legyen itt. Ide gyere, szépen. Úgy tűnik, hogy az, hogy rádölt az útra a fa, az probléma. Egy megrongált útjelzőtábla, vagy közlekedési tábla. Jó, ezt majd kezelitek? Mezei Zsombor, maga tehetetlen budapesti lakos. Haló, haló! What's your emergency? He's coming. Minden. Mi jön? Mi jön? Na mondjad szépen. Veszélyben Are you vagy? in danger? Yes. Fuck. Ajaj, itt van a gyilkos. Hol vagy, mert ezt meg kell oldani. Dózsa György út 191. Ó, mázli. Na, most baromi mázlid van. Okay, I'll send the police then. Hát próbálj meg elrejtőzni, hogy nehogy lelőjön ez az idióta. Még ez a szerencse, hogy ilyen közel van. Te viszont menj gyorsan ide. Gyerek született. Oké. Szőt Zsombor az, aki hívott minket. Igazoltatjuk. 10 pont, akkor itt valami komolyabbat sikerült megoldani. Épülettűz. Soproni út, vagy Sopron út 72. Jó, közben itt a Nagy Duna soron is megoldják. Még egy riasztást kaptunk ide. Megszólalt a tűzriasztó. Menjél már oda. Nem automatikus ám ezeknek a kiküldése, arról ne is álmodjunk. Jó, most ezt a gyerekszületést, ezt oldjátok meg. Otthon megszületett a Nyél utcába, és akkor mehetsz is tovább az infarktust kezelni. Lassan mondjuk már én is infarktust kapok, amennyit itt kattintgatni kell. Na jó, ilyennel nem viccelünk. Valakinek lemerült az aksia, jó, ezt is sikerült megoldani, és van még 3 perc. Te gyere be ide egy kicsikét közepebbre, közelebb Chapel Cityhez, hogy adott esetben át tudjalak küldeni. Haló, haló! What's your emergency? Hello? I believe I saw the killer. Nagyon jó. Hol láttad? She's just sitting at the table. Si? What's the address? I believe we should hurry. She doesn't seem like she's planning to stay for Terelő long. út 109, oké. Ez baromi messze van, jó, nem baj. Are you there? I'm sending the police. Megyek, nyugi. Don't let her know she's been spotted. Sure, Csak- thank you. Goodbye. Addig rejtőzz el valahol, nehogy lelőjön. Akkor ez egy csaj, ezek szerint. Itt olyas valaki kéne, aki földeríti a területet, mert itt meg egy eltűnt személy után nyomozunk. Itt ezt miért nem tudtátok elvinni? Ja, azért, mert nem volt elég kapacitás. Ja, de nagyon jó. De ez mindenit átér. Valahogy próbáljuk meg ezt megoldani. Okés. Itt történt egy zsebtolvajlás, már el is iszkoltak. Ezt meg nagyon-nagyon lassan tudják itt megszerelni. Lehet, hogy ezzel a kocsival gyorsabban mennek. Hát, próbáljuk meg ezt így. Jó, és itt maradt 2 rendőr, aki addig feltartóztatja az ittas bácsikat. Vagy néniket. Nénik vagy bácsik? Kalmár Gergő és
másik Returning to base. kis gyógyegér. 10-4. 70-es a reputációnk. Case resolved. We can't go there now. Going there. Itt tűz keletkezett. Roger. Yes, ma'am. Nem ekkora autót nem kell kiküldeni, viszont akkor addig kihasználom az időt, hogy Chapel City-re Ready for action. Roger. oda menjen az autó. Itt megint tűz, Sárbogárdi út, 133, de ezt úgy tűnik, hogy sikeresen kezelik, és le is járt egyébként az idő. Most akkor már be lehet pörgetni. Ready for next case. Ezt is megoldottuk. Az epilepsziás rohamot nem sikerült teljesíteni, viszont egyre jobbak vagyunk, meg 92,63 százalék, csomó ember előlépett, és 5.755.000-rel több pénzünk is lett. Találjuk még meg ezt a számszeríjas gyilkost, de közben még kaptunk egy küldetést, a vandalizmus ellen kell harcolni. Közben kaptunk egy leírást a gyilkosról, középtermetű nő. Ez elég érdekes, illetve itt kaptunk még e-mailt a vandalizmusról is, ezzel kapcsolatosan is jöhetnek információk, illetve kaptunk még egy panaszlevelet is. Nagyon meleg idő várható, hőhullám, újabb területet hozzáadjak. Valami nagyon picit, csak óvatosan. Ez a külső Ferencvárosi rész, illetve a 9. kerület északi része, ez a kettő, ez jöhet. 38 millió pénzünk maradt. Ilyenkor egyébként át lehet helyezni a különböző járműveket, ami nagyon hasznos abból a szempontból, hogy akkor már rögtön egy jobb kezdő pozícióval tudunk indulni, és ez gyakorlatilag korlátlanul tudja megtenni az ember, hogy minél gyorsabban ki tudjuk őket küldeni. Egy ilyen Lightfire teamet, azt még bevállalok. Ez a 21-es egységünk rögtön ide Chapel City-be került. Itt nekem az a problémám ezzel, hogy Chapel City-nél nincsen elég rendőr. Gyere csak ide vissza. Egy van összesen, jó, még akkor a motort azt ide küldöm. 4. kör, próbáljuk meg elkapni a gyilkost. Erre mindenképpen vadászok most már. Laza zsebtolvajlással kezdünk. Kicalfán. Balatoni út 209. De ott szerintem teremtett lélek nem lakik egyébként a valóságban. Nem baj, leszedjük azt a macskát, ezen már nem újjon. Csak ilyenkor olyan autó kell, ami létrás. Folytogatás! Hát azért ennél talán komolyabb dolgot kéne ide küldeni. Ki tudja. Lehet, hogy csak egy jól sikerült játék következménye. Már aki ilyen dolgokkal szeret játszani. Starting patrol duty. Kerti baleset. Sok mindent jelenthet. Levágta a lábát a fűnyíróval? Háztartási szerrel kapcsolatos mérgezés. Úgy tűnik, hogy most a mentőautók azok, amik kevesen lesznek. És itt is egy mérgezés. Halló, halló? What's your emergency? I think I saw the killer. You know, the killer. Miss, Hol vagy? where are you? I'm walking down. Most elkapjuk a Fast nénit. walker, hurry. Memento Park, oké. The police are on their way. I know. És itt vagyunk a közelben. Most meg leszel, anyukám. Standing by. Ready for action. Mehetsz tovább a mérgezéshez. Roger. Memento Park, ez az, ami régebben Szoborpark volt. Operator, going out on patrol. Mert ugye, mint tudjuk, a múltat nem lehet eltörölni, és konzerválni kell a dolgokat. Hoppá! Injured ambulance here. Györfi Dorina megsérült a lövöldözésben,
és Györfi Dorina volt a gyilkos. Ezek szerint, és most el fogjuk kapni. Reporting. Going there. Tehát akkor praktikusan ez úgy néz ki, hogy ő lőtt nyíllal, a rendőrök pedig visszalőttek pisztollyal. Operator. Awaiting further orders. De akkor ezt most sikerülni fog megoldani. Order called off. Ezt az ügyet fölgöngyölíteni. Most már csak Dorinát kell elvinni a kórházba. Standing by. Ready for action. I already took care of that earlier today. Ready Itt for next. ahhoz képest egy egyszerűbb ügy, némi graffiti, valaki leesett a lépcsőről, hát nyilván vannak ismétlődő esetek. Going there. 16 pont be a zsebbe, mert úgy tűnik, hogy ezzel megoldódott a gyilkosnak a problémája. Halló, halló! What's your emergency? Mi a nagy harci helyzet? What's the address of the place? Mindent elhiszünk. Nagy Tétényi út 256-ban babát találtak a kocsiba. So, can you Hány- tell how old the baby is? Igen. Ez az, hogyha nem reagálsz azonnal, akkor már rögtön problémáznak. Csak ugye azért egy picikét idő, amíg az ember felfogja és értelmezi a dolgokat. Ne törd be az ablakot, nem tudok most mit mondani, mert lehet, hogy hőhullám van, az nem lenne túl egészséges, hogyha tényleg egy csecsemő lenne abban az autóban. You can just smash the window, no worries. I'm Törd sending be. the police. Oké? Küldök valakit. Goodbye. Ne aggódjál miatt. Operator. Standing by. Going there. Itt van egy drogterjesztő, Reporting. egy dealer, My way. Ready for next case. központi út 118. On my way. De Going nem, there. We are en route also. Te. You have a 10 Majd te. 30 Awaiting orders. Going there. Az a baj, hogy mire átérnek Chapelre, tehát nekem kellett választanom Chapel City-t, itt valaki megégett, ez most gyorsabb lesz, hogyha ide küldöm, Reporting. itt elütöttek valakit, Returning to base. hát igazából, mivel elég kevés itt a mentőautó, ezért kezeld először ezt a helyzetet, és utána akkor, aki leesett a lépcsőn, azt is meg fogjuk oldani. Zsebtolvajlás! És utána pedig megyünk tovább. Most ezt ellátják. Be kell vinni a kórházba, nem kellett bevinni. Gondolom újra élesztették. Operator. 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 We'll get them. Itt valaki még gyorsan is hajt. Awaiting orders. Enye benye. Sok a bűn. 1499. Roger. Receiving. Nem Reporting. biztos, hogy ezzel utol fogja érni az agresszív itasvezetőt. Reporting. Apukám, neked ide kellett volna menni. Csak szerintem elnyomtam. Nagy Tétényi 256, jöjj, de kiküldök valakit. Awaiting. Lássuk, mi történt. Itt pedig áram nélkül maradt az egész környék. Ez a Donát hegy névre hallgat. Kell ide mentőautó is. Újvári Szecsőt és Sári Lórántot igazoltatjuk. Ezt szerintem már itt nagyon késő lesz, mire ide beér a mentőautó, Going there. de itt még szerintem úgy rendben leszünk. Returning to base. Going out on patrol. Most ezt beviszik, csak hát már későn, de még így is kaptunk 3 pontot. Eltérő, hogy a játék mit Starting chase. 10-4. enged meg Found them. adott helyzetekkel kapcsolatosan. Van, amikor nagyon gyorsan kell reagálni, van, amikor pedig elég csak lassabban. Ready for action. Hát egyelőre kiküldöm a kis motor, de szinte biztos, hogy majd kell küldeni mentőket is Roger. a Madács utcába. Standing by. Going there.
Orsos Józsi megsérült Going back to base. a verekedésben. Patrol duty. Returning to base. A kocsmai erős gyerek. Police assistance is required. 10-4. És most már Waiting pörgethetjük. further orders. Itt még úgy tűnik, hogy még 3 embert letartóztattak. Schmidt Ágoston, Dobos Natáliát és Sebőt. Ready for action. És itt még egy kocsmai verekedés. Reporting. Ne menjél át Chapel Cityből, mert úgyis kelleni fogsz. Ja, várjál, te visszamennél a kórházba, ugye? Akkor menjél vissza a kórházba, vagy ahova akarsz. Azt már automatikusan csinálja. Returning to base. Standing down. Jó, 8 pont még be a zsebbe. awaiting transport. Standing by. Police transport needed is required. Awaiting orders. Going there. És úgy tűnik, hogy annyi ember van, aki érintett ebben az önkéntes területfoglalásban, el se tudjuk vinni őket egyszerre. És ezek már az utolsó esetek. Going there. Így a 4. kört is sikerült megoldani, Györfi Attilát, illetve sok másik embert pedig előléptették, 7.330.000 pénzhez jutottunk, 100%-os teljesítéssel, a 16 pontot pedig a számszeríjas gyilkos elkapásáért kaptuk. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, hogyha tetszett, akkor egy kommenttel, lájkkal, illetve feliratkozással ezt jelezzétek. A jövő szerdán folytatjuk, és akkor már egy kiegészítőt is fogok mutatni majd nektek ebben a játékban. Figyeljétek az Andrew City Life-ot, mert további érdekes tartalmak jönnek még a héten. Legyen szép napotok és jó játékot! Sziasztok!